Vár a nagyvilág, avagy beszélgetés az utazási lehetőségekről. Mint az est moderátora szeretném először bemutatni röviden a programot. A mai este keretein belül a vendégeink olyan nemes nemzetközi diákszervezetektől jöttek el hozzátok, melyeknek célja, hogy tanulmányi és egyéb külföldi lehetőségekkel segítsék a fiatalokat. Válaszokat kaphattok arra, hogy milyen lehetőségeitek vannak akár a nyelvtanulás, akár a külföldi tapasztalatszerzés terén. Ami a menetrendet illeti, az elején összeírtunk pár olyan kérdést, ami szerintünk érdekes lehet, és szántunk időt arra, hogy a második felében a kérdéseiteket feltessétek. Így azt kérném, hogy amiközben a beszélgetés folyik, közben ne tegyétek fel a kérdést, hanem hogyha van valami, akkor jegyezzétek meg, és a végén tegyétek fel. Külön szeretném megköszönni azoknak a szervezeteknek, akik elfogadták a meghívásunkat. Itt van köztünk az AGI, az ISEC, a BEST, az ISN, az ISTIM és az ISTI. Elsőnek szeretnék, akkor le is ülök, mint egy kerekasztal beszélgetésen. Elsőre arra szeretnélek kérni titeket, hogy mutatkozzatok be személyesen, mutassátok be, hogy melyik szervezettől jöttetek, és pár mondatban mutassátok be a szervezetet. Sziasztok! Én Fénysel Gergely vagyok, a BESZ Közhasznú Egyesület elnöke. Mi a BESZ-től jöttünk, az Európai Mérnökhallgatók Non-Profit Szakmai Önkéntes Non-Political Diákszervezete. 33 ország 95 egyetem hallgatóinak nyújtunk különféle szolgáltatásokat. Fő tevékenységünk a kiegészítő oktatás, emellett foglalkozunk karriersupporttal, illetve oktatásfejlesztéssel is. A két legnagyobb szolgáltatásunk a szakmai kurzusok, illetve a mérnökverseny. Minden évszakban rendezünk több helyen szakmai kurzusokat. Ezek általában 7-14 nap közötti kurzusok, ahol egy 20-30 órás akadémik részen vettek részt, ami egy témáról szól, különféle vállalati partnerekkel, laborgyakorlatokkal megfűszerezve, hogy minél inkább gyakorlatiasabb legyen. Emellett az adott ország kultúráját is megismerhetitek. A másik szolgáltatásunk pedig a mérnökverseny, ami egy többfordulós nemzetközi mérnökverseny. Két kategóriában, az egyik az esettanulmányi verseny, ahol egy problémát kell megoldani és bemutatni, valamint van egy team design rész, ahol meg kell építeni valamit. Emellett, ahogy említettem, foglalkozunk még karriersupporttal is, illetve oktatásfejlesztéssel. Van olyan kurzusunk, ami direkt az oktatásfejlesztéssel foglalkozik. Ezekre ugyanúgy lehet jelentkezni, és a szervezetünk által, illetve partnereink által felvetett témákat lehet átbeszélni. Majd ezeknek a kimeneteleit nemzetközi konferenciákon mutatjuk be, olyanokon, mint a FÁNI vagy a SZEFI. És szerintem röviden ennyi. Szervusztok, Cézár Bálint vagyok, az ÉZSZ Budapesttől. Első kérdésem, lehet-e hallani? Jó. Egy olyan diákszervezet vagyunk mi, ami Európa szinte minden országában jelen van, egészen nagyjából, hogyha várost akarunk mondani, Tenerife-től, hát Moszkván túlig Szibériáig. Nagyjából 13 ezer taggal rendelkezünk, majdnem 200 városban van úgynevezett antennánk. Azaz az antenna egy olyan hely, egyetem, ahol van szervezet. Mi alapesetben a Corvinuson vagyunk, de interdisziplinárisak vagyunk, az azt jelenti, hogy a tagjainkat bárhonnan fogadjuk. Nem vagyunk területhez kötve, mi sokkal inkább a tagjaink készség és képesség fejlesztésével foglalkozunk. Rengeteg programot szervezünk, konferenciákat, workshopokat. Legnagyobb projektünk a Summer University, amit nagyjából minden város megszervez, így az idén is több mint 100 város fogja megszervezni, ami azt jelenti, hogy két héten keresztül az adott város fogad körülbelül 25-30, maximum 40 embert, és bemutatja nekik az adott kultúrát, az ételeit, stb. Az ÉZSZ-nek a célja egy olyan egységes Európa, amely határoktól mentes és toleráns, és elfogad mindenkit. Mi ezért küzdünk, és ezért hozunk létre olyan programokat, amely a magunkat, a tagokat, és kifele is ezt a kulturálát és látásmódot próbálja átadni. Nagyon sok olyan dologgal foglalkozunk még, ami egészen az Európai Parlamentig feljut. Tehát kidolgozunk olyan javaslatokat is, amit tovább szoktunk juttatni az Európai Parlamentig.
hogyha csak is nagy dolgot akartam mondani, ha pedig kisebb dolgot akarok mondani, akkor itt ESG Budapesten van három munkacsoportunk, egy PR, egy FR és egy HR Working Group. Nagyjából összesen 150 tagunk van, hetente gyűlünk, programokat szervezünk, lesz most egy bevonótáborunk, és nagyjából így röviden ennyit kívántam most elmondani. Sziasztok, Polgár Kati vagyok, az IST BME-től jöttem. Az IST tulajdonképpen a fő profiljában azzal foglalkozik, hogy diákoknak, főként mérnök hallgatóknak külföldön szakmai gyakorlatcsere program keretein belül állást biztosít. Szóval ez a mi fő tevékenységi körünk. Az IST jelen van az egész világon több mint 80 tagországgal. Többnyire diákok alkotják ezekben az országokban az egyesületet, ahogyan itt nálunk a BME-n is. Szóval a szakmai gyakorlatcsere program mellett még foglalkozunk mérnökversennyel mi is, melynek a neve a Mérnökfutam, valamint szervezünk szakmai konferenciát, valamint hogyha valaki hozzánk csatlakozik tagként, akkor lehetősége van nemzetközi konferenciákon részt venni, valamint nemzetközi ilyen kötetlenebb hétvégi programokon is részt venni. Sziasztok, Balatinc Gábor vagyok, én is az IST BME-től, és nagyon sok minden plusz nem tudok hozzáadni, amit Kati elmondott, úgyhogy én tovább is adom a mikrofont. Sziasztok, én Krabácz Balázs vagyok az ISMBM-től. Mi egy kicsit elkülönünk a többi szervezettől, mert mi elsősorban nem a magyar hallgatóknak szervezünk dolgokat, hanem az ideérkező külföldi diákok mentorálásával foglalkozunk, de ezen kívül azért próbáljuk a magyar hallgatókat is bevonni különböző nyelvtanulási lehetőségekbe, valamint a tagjainknak azért szervezünk nemzetközi tréningeket. Mi is így jelen vagyunk egész Európában, de nem mondom el a számokat, mert úgyse fogja megjegyezni senki, szerintem. Mi a fontos még? Tulajdonképpen igazából most is folyik egy ilyen nyelvtanulásos rendezvény, hogy ha akarjátok, akkor összehozunk titeket olyan külföldiekkel, akik olyan nyelven beszélnek, anyanyelvi szinten, amit akartok tanulni. És akkor így gyakorolhatjátok gyakorlatilag anyanyelvűekkel a tanult nyelvet. Röviden ennyi. Sziasztok, én Balázs vagyok, és az ISEC-től jöttem, az ISEC BME-től egészen pontosan. Mi is egy diákszervezet vagyunk, egészen pontosan, hogyha tényleg a szakmai részét akarjuk mondani, akkor egy ifjúsági vezetőségi szervezet, mozgalom. Mi pedig nemzetközi csereprogramokat bonyolítunk le. Ez azt fedi, hogy három programunk van. Ez egyik az egy szakmai gyakorlati program, a másik egy önkéntes program, és a harmadik pedig egy olyan szakmai gyakorlati program, ahol startupoknál tudtok elhelyezkedni. Mi ki- és bemenő oldalon dolgozunk, ez azt jelenti, hogy hozzánk jönnek Magyarországra is emberek ugyanezekre a programokra, amiket mi itt szervezünk meg, és ti is ki tudtok menni ugyanezekre a programokra. Hát ebből a szempontból lehet érdekes, hogy mi vagyunk a világ egyik legnagyobb diákszervezete. 127 országban vagyunk jelen, ez azt jelenti, hogy ezekben az országok mindegyikbe mehettek szakmai gyakorlatot végezni, vagy pedig önkéntes programot végezni. Tagjainknak pedig mi is hasonlókat tudunk nyújtani, mint a többiek, ahogy elmondták. Természetesen a fejlesztésükkel foglalkozunk, mi is nemzetközi konferenciákat szervezünk, nemzeti konferenciákat szervezünk, ezeknek a szervező csapatában is részt vehettek, de szerintem ezekről majd részletesebben is tudunk beszélni, úgyhogy kérdeztek bármit is. Köszönöm. Sziasztok, én is az ISEC-től vagyok, Kerti Zsófinak hívnak, majd szerintem a kérdések során tudok hozzátenni bármi többet. Sziasztok, Fodor Balázs vagyok az ESTIM BME-től. Hát olyan túl sok újat már nem tudok mondani, mert mindegyik diákszervezet valamilyen konferencia szervezéssel vagy tréning szervezéssel foglalkozik. Inkább azt tudom elmondani, hogy ezekben mi az egyedi a mi szervezetünkben. Mi főleg egyhetes vagy közel egyhetes programokat szervezünk, mint külföldre, mint ide hazúra. Lehet kiutazni külföldi eseményekre, amik egészen a szórakoztatótól nagyon szakmai eseményekig terjednek, és mi is szervezünk hasonló programokat, vannak nekünk is egyhetes programjaink, ez amit a nemzetközi szinten végzünk, illetve hát persze végezzük a saját itthoni kis programjainkat, ugyanúgy, mint ahogy másoknál is van bevonó táborunk, meg kell szervezni a tagfelvételt, és persze rengeteg tréninget nyújtunk a tagjainknak. És hát a kérdéseknél meg várom, hogy mi az, amiben többet tudunk nyújtani, mint a többiek, vagy mást. A következő kérdésem az lenne még a nézői kérdések előtt, hogy a tagságokat illetően egyrészt, hogy nálatok hogyan zajlik egy tagfelvétel, vagy milyennek a módja. A másik, arra a kérdésnek a másik része pedig az lenne, hogy mennyi többlet munkát jelent az, hogy ennek a szervezetnek a tagjai vagytok. Tehát egy átlag hallgató
napján mennyi órát kell nagyjából beletenni, hogy ez hogy van. És hogyha lehet, akkor menjünk visszafele. Igen, akkor indítanám is vissza. Ugye mi főleg az európai műszaki menedzsereket fogjuk össze, vagy a műszaki menedzsment iránt érdeklődő hallgatókat, és főleg innen is keressük a tagjainkat, de például előző elnökünk volt már vegyészmérnök, van néhány gépészmérnök hallgató tagunk, úgyhogy mindenhonnan várjuk a tagokat. Hát nálunk a felvételi folyamat, hogy hogyan néz ki, mi meghirdetjük a felvételit, ezt első lépésként egy online felvételi form kitöltésével lehet elkezdeni, és utána van egy csoportos assessment centerünk, ahol nézzük, hogy a tagok hogyan dolgoznak csoportban, illetve hát mivel ez egy jó hosszú esemény, ezért azt is nézzük, hogy terhelés alatt, amikor már 3 órája dolgoznak egy-egy feladaton, akkor hogyan viselkednek, mennyire tudunk majd a későbbiekben velük együtt dolgozni. És az egész felvételi folyamatot egy személyes interjú zárja, így a két interjú nagyjából egyenlő arányban nyom alatba, és ez alapján döntjük el az, hogy egy tag felvételt nyerte vagy sem, és az egésznek a megkoronázása egy bevonó tábor, ahol pedig integráljuk őket a szervezetbe. Okay. Mi is abszolút az összes kart lefedjük, tehát nálunk is nagyon vegyesen minden karról vannak tagok, mint feljebbi szinten, mint tagsági szinten. Nálunk is egy online formot kell először kitölteni a honlapunkon, aztán egy assessment centerben kell részt venni, egy ilyen 6-8 fős csapat, másfél-két órás csoportfeladat, majd pedig szintén egy fél órás interjúval zárjuk. És a megkoronázása, nagyon jól mondtad, nálunk is egy bevonó tábor, így néz ki a felvételi. Még arról tudnátok beszélni, bocsi, hogy milyen előny, mennyi többlet munkával jár az, hogy tagok vagytok. Köszi. Igen, bocsánat, ezt kihagytam. Hát nálunk terjed egy ilyen szállóige, hogy annyit kapsz az Esteemtől, amennyit beletöltesz, úgyhogy, de szerintem ez mindenkire elmondható. Tényleg ezt tudom mondani, hogy nagyon sokat tud hozni mindenkinek a szervezet, úgy általánosan, hogy mennyit kell befektetni egy tagnak. Körülbelül hetente 1-2 óra annak, aki nem túl sokat foglalkozik vele, illetve hogyha éppen projekt van, akkor mondjuk egy héten keresztül ott kell napi 2-3 órát, illetve hát ahogy az ember projektet tervez, akkor egy hónapig foglalkozik nagyon sokat a dologgal, és felső vezetőként pedig az élete részévé válik. Igen, nálunk is keringett hasonló szállóige, de már annyira megunták az emberek ezt a választ, hogy úgy döntöttünk, hogy megmondjuk fixen, hogy nagyjából heti 6 órába telik tagsági szinten. Azt mondtam, hogy ha fölfele mész, akkor pedig pozíciótól függ alapvetően, de mivel 3 szinten dolgozunk jelenleg a BMI helyi bizottságunkban, ezért a középvezetői szinten nagyjából olyan heti 20 órát mondanék, 20-30, attól függ, hogy mennyire vagy aktív, felsővezetői szinten pedig igen, az már egy elég vaskos része az életednek. Hát mi toborzás szempontjából ugye mi mentorok vagyunk elsősorban, úgyhogy mentorokat keresünk, nagyjából 300-400 külföldi diákot mentorálunk egyébként, és amúgy bármelyik karról várunk tagokat. Nekünk egy 6-7-es felvételi folyamat van, de igazából ez alatt már mindenki részt vett az összes rendezvényünkön segítőként, és igazából az azonnal lévő aktivitást figyeljük, meg végén van egy interjú, és nekünk is van bevonótáborunk, mint ahogy szerintem mindenkinek. Hogy mennyi időt veszel, ez tényleg olyan, hogy amennyit szeretnél részt venni segítőként, de nagyjából azt mondanám én is, hogy hát olyan heti 3-4 óra, meg vannak 2 hetente kötelező mentorgyűlések, amin részt kell venni, de ezen kívül arra jelentkezik az ember, amire szeretne, meg lehet jelentkezni már akkor is, hogy te szeretnél ezt szervezni, vagy olyan programot szervezni, és az meg annyi idő, amilyet te kitalálod, hogy ez a programhoz mennyi kell. Hát nálunk kicsit máshogy néz ki a tagfelvétel. Mi is online vagy offline, attól függ, hogy ki eljön valaki az infoestünkre. Ki kell tölteni egy formot, utána mi interjúval kezdünk, az alapján be tudjuk osztani az újoncainkat az alá, az elnökségi tag alá, aki az adott projekttel foglalkozik, ha valakit a PR vagy a marketing érdekel, akkor a brandes elnök helyettes alá, és így tovább. Ezután egy pár hónapig az újoncok velünk dolgoznak, utána vizsgáznak, és végülis nálunk is bevonóval zárul az egész, amikor taggá avatjuk őket. És hogy mennyi időt kell ebbe beleölni, sok újdonságot én sem tudok mondani, tagként pár óra mondjuk egy héten, és az ember minél tovább eljut, vagy minél magasabb szinten van, annál több időt vesz igénybe. Elnökségi szinten gyakorlatilag az életed része, úgy, mint a munka, vagy bármi egyéb. Azt hiszem, Gáborhoz csak helyeselni tudok. Én meg annyival egészíteném ki, hogy
mi képzéseket tartunk az újoncainknak, és a végén ebből van egy elég egyszerű kis vizsga, ami annak feltétele, hogy valaki taggá váljon nálunk. Illetve még azzal is kiegészíteném, hogy mennyi arra kérdésre reflektálva, hogy mennyit kell az IST-vel foglalkozni. Igazából azt mondanám, hogy dolgozol, de közben mellette szervezünk nem csak olyan programokat, ahol dolgoznod kell, hanem foglalkozunk azzal is, hogy építsük a csapatszellemet, van, hogy szabadulószobába menjünk és hasonlók. Ez az Ézsénél tagfelvétel egész évben van, fél évente van bevonó táborunk, tehát igazából bármikor lehet hozzánk jelentkezni. Tehát nincs nálunk egy olyan folyamat, amit a korábbi, akit elmondtak, hogy egy átkeresni egy tesztem. Tehát, hogy mi azt mondjuk, hogy ha valaki szeretne jönni hozzánk, akkor azt szívesen várjuk. Programok vannak, tudunk feladatot is adni, illetve mindenki azt csinálja, amit meg lehet bármit csinálni, amihez van ötlete. És így mi is azt tudjuk elmondani, hogy annyit kapsz vissza, mennyit beletöltesz. Tehát, hogy mint felsővezetőként, mint elnökként azért ez nagyon sok tud lenni, de egyébként sima projektfelelősként is el lehet vele akár napokat, tehát naponta több órát is tölteni. Tehát én is teljes mértékben ezzel egyetértek. Nálunk is hasonlóan rugalmas a tagfelvétel. Van egy Observer listánk, amire fel lehet iratkozni, és ott mindig közöljük az érdeklődő hallgatókkal, hogy milyen eseményeink vannak. Emellett mindenkit szívesen látunk gyűlésen. Ha valakin látik az aktivitás, hogy tényleg érdeklődik a szervezet iránt, és szeretne jobban belátni, nekik vannak bevonó táboraink is, fél évente, és ahol tréningeket is kapnak, illetve egy kisebb betekintést arra, hogy is épül fel a BEST. Emellett, hogyha valaki tényleg sokáig ott marad, és látjuk, hogy tesz a szervezetért, akkor kap egy mentort, aki egyengeti az útját a BEST-en belül. Hogy mennyi időt lehet, vagy kell rászállni a szervezetre, én inkább a tetejéről kezdeném. Ez a vezetőségnél mondjuk heti 20 órától annyi, amennyit rászánsz. Ez igazából már elég sok munka, és ugye az egész évben kitart. Nekünk is vannak projektjeink, és ha valaki projektben van benne, az nyilván sokkal többet is sített munka, de ott is elég sok munkát bele lehet tölni. Ha pedig valaki tagként akar hozzátenni a projektekhez, akkor olyan heti néhány óra, 5-6-7 körülbelül. Következő körben arra lennék kíváncsi, hogy akár saját, akár tagjaitok, vagy ismerőseitek tapasztalata révén, mi az a legfontosabb, vagy legfontosabb dolgok, mik azok, amiket profitálhattok egy külföldi, akár tanulás, tanulmányi út, akár pedig szakmai gyakorlat révén. Ezt nem muszáj így sorba, hogyha valakinek van így ötlete, akkor jelentkezze, és akkor adom a mikrofont akár én is. Akkor én elkezdtem. Nálunk a kurzus és a mérnökverseny is leginkább arra van kihegyezve, hogy a hallgatók megismerjék a nemzetközi gondolkodásmódot, és hatékonyan tudjanak együttműködni nemzetközi csapatokban. Arra épül az egész szervezet, hogy Európát így közelebb hozzuk egymáshoz, és mindenki, aki bekerül egy vegyes csapatba, többlettel jön ki belőle. A kurzusoknál ugye egy valamilyen területen egy szakmai témát lehet megismerni, ez nagyon jó arra, hogy kicsit szélesítse a látókört, hogy kicsit belássatok akár más szakterületekbe is, hogy ott milyen munka folyik, akár saját szakterületen valamelyik témában mélyebben. A mérnökversenyünk pedig arra szól, hogy a mérnöki szemléletmódot gyakoroljátok, olyan feladatokat kaptok, ami challenging, ami kihívás, és amit valahogy meg kell oldani. Ezek ugye azok a szolgáltatások, amik a külsős hallgatóknak szólnak. Ezen belül, a szervezeten belül nagyon komoly tréningrendszerünk van, és különféle soft és hard skill tréningeken vehettek részt lokálisan és nemzetközi szinten, úgyhogy tagként pedig még több lehetőség van. Rendben, akkor, mint elmondtam, nekünk is vannak szakmai gyakorlati programjaink és önkéntes programjaink is, de szerintem a szakmai gyakorlat részét nem részletezném, mert azt mindenki érti, hogy hogyan működik. Ami viszont
Ami viszont érdekesebb, az az önkéntes programjaink, ugyanis ezek 6 hétig tartanak, és ezt a United Nations-zel együtt az ISAC összegyűjtött 17 olyan célt, amit mi úgy gondoljuk, hogy a világban jelenleg egy elég nagy probléma is meg kell változtatni. Ezeket úgy hívjuk konkrétan egy angolul, hogy SDGs, ezek a Sustainable Development Goals. Ezek közül a minden egyes önkéntes programunk, ami nemzetközi önkéntes program, ebből a 17 célból az egyiket kiválasztja, és ennek a megoldásán dolgozik. Én is csak arról tudok mesélni, amin én vettem részt például. Én Kambodzsába töltöttem 6 hetet azzal, hogy kisgyerekeknek tanítottam angolt. Az egész 6 hét alatt hangsúlyt teszünk arra, hogy amit teszünk, annak legyen értelme, az, hogy ez legyen rendesen utókövetve, meg legyen ez az egész úgy szabva, hogy az ember, aki erre eljön az utazásra, az tudja is azt, hogy milyen célokkal jött el oda, az, hogy miben szeretne fejlődni, és hogy ezt folyamatosan, ahogy a 6 hetét ott tölti, lépésről lépésre realizálja is, és utólag el is tudjon úgy jönni erről a 6 hétről, hogy azt tudja mondani, hogy igenis én ezzel a 6 hét alatt tettem valamit a világért, tettem valamit azért a célért, amit én kitűztem magamnak, és tettem azért, hogy én egy valamivel több képességgel rendelkező ember legyek, mint amikor ide megérkeztem. Úgyhogy nekünk nagyjából ezeket tudják adni az önkéntes programjaink, de szerintem mindenkinek máshogy néz ki, mindenki más célokkal megy el oda, és mindenki más szeretne kapni ezekből a dolgokból. Úgyhogy mindenkinek szerintem az az értelmes, hogy magában néz, végig gondolja azt, hogy ő mit szeretne elérni ezekkel, és azt magának tudja mondani, hogy én ezért jövök ide. Hát nekünk általában a legalapabb az, hogy gyakorlatilag végtelen külföldi ismerős lehet szerezni, tényleg a világ minden tájáról, de ugye nekünk is vannak tréningprogramjaink, illetve nemzetközi szinten nagyon-nagyon sokat lehet fejlődni, mert a nemzetközi részlegeken ott már az Európai Unióval tudunk együttműködni nagyon sok téren. A nemzetközi irodánk az Brüsszelben van direkt ezért. Nagyon sokat dolgozunk együtt, például Magyarországon is a Tempus Alapítvánnyal, mert egy csomó olyan kérdésben részt veszünk, ami igazából azt szolgálja, hogy a hallgatóktól minél több információt szerezzenek arról, hogy milyen volt nekik az Erasmuson, vagy a különféle ilyen ösztöndíjakon, és hogy tudnának ezen a jövőben javítani. Kicsit rákötök én is erre a nemzetközi vonalra. Ugye nálunk, hogyha valaki taggá válik, akkor részt vehet különböző nemzetközi konferenciákon, ahol egyrészt lehet ismerkedni európai és Európán kívüli emberekkel, elképesztő mennyiségű embert és élményt lehet szerezni, vagy kapcsolatot és élményt lehet szerezni. Ezen kívül workshopokon lehet részt venni, ahol az ilyen nagyon fancy megfogalmazott soft skilleket lehet fejleszteni, mint előadásmód, time management, eseményszervezés, tehát hogy azokat a képességeket is lehet fejleszteni, amire az egyetemen vagy egyetem keretein belül nincs, vagy csak nagyon kevés lehetőség van. Ezen kívül pedig, mint minden fiatal, gyakorlatilag mi is kicsit végigbulizzuk ezeket az eseményeket, ahol kötetlen formában lehet beszélgetni egyrészt a nagyöregjeinkkel, akik az egészet már nem tudom, 30-40 éve csinálják, és tőlük lehet rengeteget tanulni, illetve a környező országokban élőkkel van egy kicsit szorosabb kapcsolatunk, tőlük lehet rengeteg mindent ellesni, hogy ők hogy csinálják ezt. Én még kiegészíteném Gábort a kiutazó diákok szemszögével. Amikor valaki külföldre utazik diákként, akkor szerintem igaz, hogy elcsépelt, de ez egy életre szóló élmény. Az én életemet is meghatározta az, hogy az IST-vel Indiában lehettem 3 hónapot, és szerintem ez egy olyan élmény és egy olyan lehetőség, ami az embert nem csak szakmailag fejleszti, hanem a saját korlátaira is rávilágít és tud fejlődni. Én azt emelném ki, hogy az emberi fejlődésen kívül, meg azon kívül, hogy rengeteg külföldi ismerőst szerezhetsz magadnak, én 3 programunkat emelném ki, ami igazán fontos, és azt hiszem, hogy az S-Teamnek ezek a legnagyobb rangú eseményei. Az egyik egy Times nevezetű esettanulmányi verseny, ami 3 fordulós, és a 3. forduló az már igazán komoly nagy cégeknek szokta megoldani a különböző eseteit. Itt főleg ugye hát menedzsment, közgazdaságtan és valamennyire mérnöki problémákkal is kell küzdeni. És ezen kívül van 2 olyan egyhetes projektünk, amikre igazán büszkék vagyunk. Az egyik egy Business Booster nevezetű, ahol egy héten keresztül egy startup ötleten kell dolgoznod, és a végén ezt prezentálni egy zsűri előtt. Itt a zsűri az hirdet egy győztest, és hogyha igazán meggyőző volt az előadás, igazán meggyőző az a startup ötlet, akkor van, hogy bizony ezt pénzzel is megtámogatják, és már úgy jöhetsz el egy egyhetes projektről, hogy hát egy startupot megalapítottál, és tőkét is szereztél magadnak.
ez azt hiszem egy nagyszerű lehetőség, illetve amit a nagy öregjeink tartanak az egyik leghasznosabbnak, egy úgynevezett Summer Academy, ahol szintén egy hétig vagy 10 napig körülbelül 15 egyetemistát bezárnak egy házba, egy egyetemi tanárral, és ebben az egy hét 10 napban járnak körül egy meghatározott témát keresztül kasul. Itt igazából nem is tartják a kapcsolatot a külvilággal, néha hozzák nekik az ebédet, vacsorát, de itt ez az idő, ez tényleg a tanulásról szól, semmi másról. Úgyhogy én itt emelném ki, hogy ezek a legkomolyabb eseményeink. Az önkéntes programon kívül a két szakma gyakornoki programmal beszélni kicsit. Az egyik egy szintén olyan hosszú, mint az önkéntes program, tehát ilyen 6 héttől 12 hét. Ez az, ami startupoknál van, és ez egy nagyon intenzív, nagyon pörgős lehetőség, ahol nagyon-nagyon sokat lehet fejlődni, és tényleg hozzá lehet tenni ahhoz annak a vállalatnak a fejlődéséhez, és nagyon sokat kívánni, és egy ilyen fiatalos környezetben másfél-két hónapig dolgozni. A másik az egy hosszabb szakmai gyakornokság, az fél évtől másfél évig terjed, és itt viszont nagyobb vállalatoknál, vagy multinacionális cégeknél lehet dolgozni, tehát mélyebb szakmai tudású emberekkel együtt, tehát ez meg a kicsit a másik oldala, és hogy itt meg szakmailag lehet nagyon sokat kívánni belőle. Még egyiken sem vettem részt, de majd, igen, ez inkább végzős hallgatóknak ajánlott, vagy mesterszakos hallgatóknak. Én nem szeretném az előttem szólókat elismételni, mert nálunk is rengeteg új ismerősre külföldre lehet szert tenni, akikkel nagyon jókat lehetekint később beszélgetni, meg lehet látogatni, ők is jönnek, meglátogatnak minket, ez egy fantasztikus dolog. De mondanék egy olyan különlegességet, ami szerintem másodnál nem nagyon van, az pedig egy ilyen ézsés specialitás, a European Night, ami arról szól, hogy minden ézsés esemény egyik napján, egyik este az összes résztvevő ország az hozza a kis ételét és az italt, és kirakja egy-egy asztalra. Kapnak egy zászlót, és utána pedig minden ország prezentálja azt az ételt és azt az italt. Elmondja, hogy mi az a győrédes, vagy a túrórudi, vagy mi az a pálinka, vagy mi az a tokai asszú. És az egy dolog, hogy utána meg is isszák, és meg is eszik azokat a dolgokat, és utána nagyon jól érezzük magunkat. De hogy az a dolog, hogy egy ilyen informális keretek között megismerjük a másiknak a kultúrájának ezt a kis apró részletét, és megtudjuk azt, hogy a törökök mit esznek, vagy hogy a hollandok mennyi édességet esznek folyamatosan, és nem is gondoltuk, hogy a hollandok ennyit esznek. Tehát egy csomó olyan dolgot megtudunk ezeken a informális esténként, amire egyébként máshogy nem is tudnak sor kerülni. Én ezt szerettem volna kiemelni. Következő kérdésem. Ja, bocsánat, átadom. Igazából ugyanilyen programunk nálunk is, mert mi International Dinner-nek hívjuk. Egyébként most volt 300 külföldi részvevővel, és a legdurvább, a legkülönlegesebb dolog, amit most ettem rajta, a finnek hoztak medve pástétomot. Valódi medvehúsból, nagyon durva. A következő kérdésem az kevésbé a szervezetetekhez kötődik, inkább mint magánemberek vagy civil emberek úgy kérdeznélek titeket, ami arról szólna, hogy mi a véleményetek a hosszú távú külföldi munkavállalásról. Tehát, hogy nem az, hogy szakmai gyakorlatilag 2-3 hónapra megyünk ki, hanem akár 4-5 évre. Kezdem én. Nekem amúgy a legtöbb ismerősöm az már külföldön van igazából. Nem tudom, szerintem mindenképpen érdemes kipróbálni, ha nem is annyira hosszú távon, de szerintem mondjuk egy évre simán el lehet menni akár szakmai gyakorlatra, vagy akár Erasmusra, vagy bármilyen más ösztöndíjjal, mert tényleg nagyon megváltozik utána az ember világnézete, és tényleg kinyílik minden. Ugyanezt tudom én is mondani, Japánba töltöttem 9 hetet, ami nem egy olyan hosszú távú időszak, de mégis elképesztő, hogy az ember, tehát mennyire különbözőek az ottani emberek, mondjuk akár az európaiaktól, akár magyaroktól, mindenképpen megéri. Tehát akinek van rá lehetősége, és csak egy kicsi kedvet is érez magában arra, hogy ezt csinálja, az csinálja. Én Erasmuson voltam fél éven keresztül Németországban, és mindenképpen azt tudom mondani, hogy nagyon-nagyon megértem, mert rettentően kiszélesedett akkor a látásmódom, és egyébként ez volt az oka annak, hogy csatlakoztam az Ázsiához utána, amikor hazajöttem. A munkavállaláshoz kapcsolatban pedig, hogy én nem vállalnék egyébként, ez csak a saját véleményem, külföldön munkát, max. Egy rövid fél évet. De hogy nagyon sok oka van, ugye, hogy miért mennek ki fiatalok, vagy miért maradnak itthon, de ez csak az én véleményem, hogy nekem az a fél év az elég volt, ilyen szempontból nagyon hasznos volt, nagyon örültem neki, hogy kint voltam. Max. Még egy fél évet, de egyébként meg nem kívánnék én külföldön dolgozni.
Én úgy gondolom, hogy egy ilyen külföldi munkában nem csak azt érdemes megfogni, hogy ez munka, hanem a legfontosabb az, hogy ez külföldön. És pont azért, mert külföldön egy vadidegen környezetben tudsz munkát végezni, ami lehet, hogy adott esetben pont ugyanaz, amit akár itthon is végezhetnél, sokkal többet rak hozzád emberileg, mint szakmailag, és ezért azt gondolnám, hogy abszolút érdemes kipróbálni. Egy fél évre mindenképpen, és hogyha az embernek ott az jobban bejön, mint Magyarországon, akkor akár hosszú távon is, de Magyarország az mindig is Magyarország marad. Alapvetően én is egyetértek azokkal, amik előtte elhangzottak, talán annyit tennék hozzá, hogy abból a szempontból is érdekes lehet, hogy mennyi mindent hozhat az ember haza. Mert ugye kimegy egy ilyen útra, kimegy egy ilyen időszakra, amikor akár kint dolgozik, tegyük fel, hogy akár egy hosszabb ideig is. Én szerintem ott mindenféleképpen az ember eltanul olyan dolgokat, amiket nem feltétlenül fog itthon megtalálni. És hogyha úgy hozza a sors, hogy utána mégis vissza akar jönni, akkor pedig azt tudja itt is implementálni, és tudja ezeket behozni Magyarországra. Úgyhogy szerintem ebből a szempontból is pozitív dolog lehet. Én is voltam Erasmuson, mint sok mindenki más. Én azt tudom mondani a külföldi munkára, hogy szerintem nagyon emberfüggő. Ez mindig az, amit korábban mondtak, hogy teljesen más, amikor egy új környezetbe csöppensz bele, és ott kell helyt állnod. Viszont nagyon sok függ attól, hogy itthon milyen egzisztenciát építettél ki, milyen a baráti köröd, mekkora a családod, mennyire hiányzol nekik. Tudjuk, hogy Európa kicsi, de azért teljesen más, amikor valaki külföldön van. Én Dániában voltam, és engem annak ellenére, hogy a dánok 99%-a vagy több tud angolul, sokkal jobban, mint én. Engem speciál nagyon zavart az, hogy minden dánul folyt körülöttem, amíg meg nem szólaltam. Úgyhogy szerintem ez nagyon emberfüggő, szerintem kipróbálni mindenképp érdemes, és utána mindenkinek magának kell megállni azt, hogy neki bejönne ez az életmód, és hogy szeretne még újabb kalandokat látni, vagy tényleg egy stabilabb környezetben szeretne élni. Akkor a következő kérdésem az lenne, hogy említettétek, hogy sokatok volt külföldön, akár tanulmányi, akár szakmai gyakorlat révén, hogy van-e valami olyan történet, ami így megragadt, vagy ami így vicces volt, és emlékezetes, és megosztható a hallgatókkal, mert lehet, hogy nem biztos. Akkor kezdtem. Nekem az egyik kedvesebb élményem, az nem is olyan régen volt, tavaly ősszel, novemberben részt vettem a szervezetünk képviseletében, a BEST nemzetközi közgyűlésén, Isztambulban, és ott egy 5 csillagos hotelben vártak minket. Egész nap a plenárison ültünk, és a BEST aktuális témáiról beszéltünk, viszont az egésznek volt egy akkora hangulata, amit szerintem diákszervezeten kívül nagyon kevés ember tapasztalt meg, hogy tényleg milyen az, amikor ott van 95 ember, vagy egy a másik közülésen 200, és hogy tényleg komoly témákról, és magának a szervezet jövőjéről, egy 3600 fő szervezet jövőjéről döntötök. Ez szerintem a BEST-en belül is az egyik kedvenc eseményem volt, és talán az egyik legkedvesebb élményem eddig. Én töltöttem több időt is külföldön, én például a 10. évemet azt Németországban tanultam a gimnáziumban. Hogy körbenéztem az arcokat, amiket ezt a kérdést feltették, azért lehet látni, hogy szerintem mindenkinek van sztoria és számtalan sztoria. Nekem egy talán viccesebb és érdekesebb ilyen szempontból az volt, amikor Kambodzsában az egyik kalandosabb hétvégénket töltöttük el a tengerparton, és sétálgattunk így a hotelek bárjai között így éjszaka, és az egyik asztaltól meghallottam, hogy beszélgetnek németül, és én akkor már nagyon kivoltam hegyezve arra, hogy hadd gyakoroljak, mert nem tudottam sehol németül beszélni, úgyhogy odaültem az asztalhoz, és elkezdtem beszélgetni velük. Majd utána, körülbelül egy ilyen 2 perc után kiderült, hogy a két osztrák úriember egyébként, amikor megkérdezték, hogy én honnan valósi vagyok, és mondtam, hogy Magyarországról, óriási szemekkel néztek rám, hogy ó, hát ők most jönnek éppen 2 hét múlva Magyarországra. Mondom, igen, hogy miért? Hát fesztiválra jönnek. Mondom, Sziget? Volt? Melyikre? És életemben ott hallottam először az Ozora Fesztivál nevű helyről, úgyhogy körülbelül 10 percükbe telt az, hogy így bámultak meg, egyszer nem akarták elhinni, hogy én még életemben nem hallottam az Ozoráról, pedig magyar vagyok. Úgyhogy ez egy kifejezetten vicces kis élmény volt, hogy én Kambodzsában hallottam életemben először az egyik fesztiválunkról. Igen, nekem is egy kicsit hasonló ilyen rácsodálkozásos élmény volt, hogy én Délnyugat-Angliában voltam, nem annyira turisztikai helyen, és ott összeismerkedtünk egy ilyen gimnáziumnak az igazgatójával, de az mondjuk az a gimnázium nagyobb volt, mint a BME,
tehát egy kicsit más, hogy vannak ott a dolgok. És akkor ő így rácsalakozott, hogy ó, hát mi magyarok vagyunk, hát ő már volt a Balatonnál, meg majd még jönnek ide, de nem ez volt a lényeg, hogy meghívott minket a gimis cricket meccsre, és akkor életemben először is valószínűleg utoljára voltam cricket meccse, mert maga a meccs az iszonyatosan unalmas, és egy teljes napig tart. Viszont úgy nézett ki az egész, hogy a meccs mellett a partvonalon végig grilleztünk, hamburgert, hogodogot, meg mindent, amit így az angolok sütnek, és ott mi kajáltunk, a meccs meg így folyt. Szerintem senki nem nézte egyébként. Én mondtam, hogy én Japánban voltam 9 hetet, és most az átlag Japán az lényegesen kisebb, mint én, úgyhogy gyakorlatilag Godzilla-ként járkáltam körülöttük. Nem tudom hányszor volt, hogy oda jöttek hozzám, hogy hadd csináljanak velem képet, mert én nem láttak még ekkora embert. Úgyhogy elég sok felé, amerre mentem, ez mindig egy jóféle helyzet, komikum volt. Ennyi. Fú, hát elég nehéz választani a sok sztori közül. Igyekszem gyorsan elmondani az egyik hosszabbat. Szóval... Hát harmad magammal voltunk Dél-Indiában egy ötnapos ilyen hátizsákos kirándulós túrán, és már az utolsó állomásunkhoz, városunkhoz értünk, amikor is minden nap utaztunk, szóval egy város, egy utazás, egy város, egy utazás, és mindig előtte foglaltunk szállást, előző este. Hát gondoltunk, hogy a booking az jól működik, le is foglaltuk a szállást. Másnap meg is érkeztünk a városba, már besötétedett. Indiában sötétben azért annyira nem szerettünk sétálni, de úgy döntöttünk, hú, hát sehol nincsen körülöttünk, tuktuk semmi, jó gyerekek, sétáljunk. Elindultunk, sétáltunk egy fél órát, nézzük a térképet, itt a szálloda. Na de hol a szálloda? Este 9 van, sehol a szálloda. Semmi kontakt, elérhetőség a szállodához. Akkor gondoltuk, hogy megkérdezzük az utca emberét, hogy hol van a szálloda. Az indiaiakról tudni kell, hogy ők azt hiszik, hogy ők mindent tudnak, közben pedig semmit sem általában. Tehát hiába kérdeztük meg, hogy hol van a szálloda, az egyik azt mondta erre, a másik azt mondta 2 kilométer arra. De a térképen meg itt volt a szálloda. Úgyhogy visszasétáltunk, még egyszer körbejártuk a blokkot, sehol nem volt a szálloda. Találtunk egy másik szállót, az kicsit úgy... fenszibbnek, drágábbnak tűnt, mi még ilyen low-budget túrát csináltunk, úgyhogy úgy voltunk vele, nem baj, ezt az utolsó éjszakát már kifizetjük, hogyha van, úgy alakul a dolog, de kiderült, hogy ott meg nem volt szabad hely. De az indiaiakról azt is kell tudni, hogy ők aztán nagyon jók a bizniszben, nagyon leleményesek, közölte velünk a recepciós, hogy de ő neki van egy jobb ajánlata, úgyhogy ha nem bánjuk, akkor elvisz minket egy másik szállodába. Hát jó, oké, legyen. De hogyan jutunk oda el? Volt két srác, meg én voltunk, meg volt ott a recepciós egy kis motorral, meg még egy kis biciklivel. És akkor az lett, hogy az indiai, a Kati, meg egy srác így a szendvicsben a motoron, életemben először ültem akkor motoron, és a nagy darab brazil gyerek meg a másik indiai mögött a biciklin, és akkor így motorral 10 perc volt, a biciklivel meg 15, keresztül az ilyen kis fekvőrendőrököm, és megérkeztünk a kis szállodának, nem nevezném, mert egy szoba volt, amiben ilyen kis, minek mondják, gekkók szaladgáltak, és közölte erre ez a kis szállásadónk, hogy neki van még egy jobb ötlete, mi a programunk holnapra. Hát igazából ez az utolsó napja a túránknak, úgyhogy úgy voltunk vele, igazából csak a várost akarunk nézni, elfáradtunk, semmi különös. Azt mondja, hogy jó, holnap visszajövök, és van egy ajánlatom nektek. Oké, jó, fölkelünk másnap, tényleg ott vár az ajtóban minket a kis indiai, és kiderült, hogy jött egy 5 csillagos szállodának az igazgatójával. Mondom, mit akarsz? Közölte, hogy hát a szálloda felújítja a honlapját, és kellenek nekik promóciós képek. És ugye Indiában fehér ember, el tudjátok képzelni. Úgyhogy azt mondták, hogy ha bevállaljuk, akkor nagyon meghálálnak. Úgyhogy úgy voltunk vele, gyerekek, életben egyszer adódik ilyen lehetőség, úgyhogy menjünk. Úgyhogy az egész napot azzal töltöttük, hogy az 5 csillagos szállodában rólunk fényképeket készítettek, de hát el kell azt ugye képzelni, hogy sportcipő, tréning, nadrág, nem tudom én, 5 napos haj. Ezek után promóképeket csináltak. Valamint a szállodához tartozott még egy hajó is, azzal kiutaztunk a tenger, és a naplementében ilyen Titanic-szerű képeket is csináltak. Majd pedig cserébe vendégül láttak minket egy ingyenes 5 csillagos vacsorára. Ez az én sztorim. Hát sajnos ilyen jó történetet nem tudok szolgálni. Én az idei évből 2 nagyon jó kalandomat tudnám kiemelni. Azt tudni kell, hogy mi barátaimmal nagyon szeretünk utazni, és ilyenkor autóval szeretünk menni.
és hát az egyik srácnak van egy Toyota Yarisa, úgyhogy igazából miért nem menjünk előten. Márpedig a Yaris az nem tipikusan az a túrázós autó, plusz tehát azt is tegyük hozzá, hogy nyáron kimentünk Erdélybe ezzel az ismert Yarisszal sátorozni, és még a Gimminknek volt kín Erdélyben egy tábora, ahol a faluban segítkeznek és egy portát felújítanak, és mi gondoltuk, hogy jó, hát ugorjunk le oda és látogassuk meg őket. Le is mentünk, de hát szállással nem nagyon tudnak nekünk szolgálni, úgyhogy fölmentünk egy 20 perces sétával az ottani erdélyi kis várba, ott sátraztunk le, és este fönn grilleztünk a várban, úgyhogy szerintem a külföldi utazásának ez az érdekessége, hogy például lehet egy saját várad kempingezéshez. Illetve a másik, ugyanígy Yarisos történet, kimentünk Szlovákiába síelni, ahol hát az Airbnb szállás kint volt az erdő közepén, 20 km-re a sípályától, nagyon kellemes kis faház, és hát gyanús volt, hogy olcsó, de minket ez nem érdekelt, mert diákok vagyunk, nem volt meleg víz a szálláson. Úgyhogy egy háromnapos síelést végigcsinálni úgy, hogy csak jéghideg víz van, és a fűtés is úgy immelámmal, nagyon érdekes volt, de szerintem ez hozzátartozik ahhoz, hogy ilyet Magyarországon az ember nem feltétlenül csinál, csak külföldön. Bár én nem vettem részt én önkéntes programon, de a másik oldalra megtapasztaltam. 6 hétre jött ide 11 önkéntes hozzánk tábort tartani. Ezt a tábort mi szerveztük hárman, három különböző egyetemről, szintén ISAC-esek. És ugye 6 hét, és ami a naptól megérkeztek, onnantól kezdve 6 hétig mi végig együtt voltunk velük, 11 önkéntes, mind más országból. Az első hét az ilyen felkészülés volt nekik a táborban, ez gimnazistáknak szól ez a tábor, ilyen készségfejlesztés, mindenféle kreatívkodós, csapatos játékok, feladatok, kéthetes turnusban. Szóval az első hét felkészülés, akkor ott nagyon, ott még csak a táborosztatók készülnek, ők fogják tartani a sessionöket, ők csinálják a programot a 2 hétre a diákoknak. Mi végig ott vagyunk velük, esténként programok, elmegyünk vacsizni, megnézzük a várost, megmutatjuk nekik Budapestet. És miután elkezdődik a tábor, akkor ők folyamatosan együtt vannak a gyerekekkel, ugyanúgy este mindig mennek tovább bulizni, szóval nagyon-nagyon jó kis közösségi formálódik ez a 11 ember. És a második tábor, mert kétszer lenyomják ezt a kéthetes turnust, szóval így nagyon-nagyon durva, és annyira egy családdá formálódik ez a 11 kultúra, és annyira megszeretik egymást. Volt egy ilyen pillanat a második táborban, hogy tartják ketten a foglalkozást a gyerekeknek, és a többi táborosztató is bennült akkor a teremben, és így felsikolt az egyikük a sarokban, mindenki oda nézi, mindenki megfagy, hogy úristen, mi történt. És kiderült, hogy felvették az egyetemre, és most tudta meg, és az összes önkéntes odaszaladt, mindenki elkezdett ugrani, az összes diák odaszaladt, és megölelték egymást, egy ilyen hatalmas nagy ölelés alakult az egészből, szóval csodálatos látvány, tényleg nem tudtam még így részt venni, de másik oldalra láttam, és hatalmas, hatalmas élmény volt együtt megélni ezt velük. Jó, akkor én át is adnám a helyet a nézői kérdéseknek. Légy szíves, jelentkezéssel jelezzétek, hogyha van kérdésetek az emberekkel kapcsolatban, vagy a szervezetekkel kapcsolatban. Senki? Na. Nem vagyok biztos, hogy elérendik, de... Na, inkább idejövök. Szóval, hogy például, ha szakmai gyakorlatra akarunk jelentkezni, annak feltétele, hogy belépjünk a szervezetbe, vagy ezt így külsősként is lehet? Ez igazából az ISAC-hez meg az IST-hez szól. Rendben, nálunk nem feltétel annak, hogy a szervezetnek a része vegyél. A szervezet csak szervezi ezeket, és mi bonyolítjuk le ezeket a programokat. Viszont, hogyha részese vagy a szervezetnek, akkor ezeket akciósan csinálhatod. Nálunk sem feltétel az, hogy tag legyél, hogy részt vesz a csereprogramban, viszont pluszpontokat kapsz a kiválasztási eljárás során. Kérdés? Még valaki? Bárki? Bármivel kapcsolatban? Senki. Akkor nekem még egy eszembe jutott, még így kint átcsorogtam, hogy
Nemrég voltunk kint Skóciában a KT-vel pont, de ez igazából történet szempontjából lényegtelen. Edinburgh-ban néztük meg a várat, és volt ott egy ilyen whisky kóstolós etap. És a srác, ugye töltöttek is nagyon kevés adag whiskyt a poharakba, és akkor megkérdezte tőlünk, hogy honnan jöttünk. És akkor mondtuk, hogy hát Magyarország. Csávónak kicsit így fönnakadt a szeme. Azt mondja, hogy pont az előbb volt itt nála egy srác, akit ugye szintén whiskyvel kínált a kóstolóra, és a srácnak a válasza, válaszreakciója az az volt, benyúlt a zsebébe, kivett egy pálinkát, és töltött, hogy ő inkább ezt kóstolja meg. Pali megkóstolta, emlékezett a nevére, azt mondta, hogy ez valami borzasztó a pálinka. Hogy a kérdésem az lenne, hogy nektek mi a tapasztalatotok, hogyha említitek külföldieknek, hogy Magyarország vagy Hungary? Hát igazából attól függ, hogyha már jártak itt, nekem az a tapasztalatom, hogy ugye mi nagyon sok diák, külföldi diákkal találkozunk, és mindenki kellemesen csalódik Budapestet, tehát mindenki, meg aki még hozzájuk is idején otthonról látogatóba, mindenki azt mondja, hogy hát ők nem gondolták volna, hogy Budapest ilyen szép, meg jó, nyilván azért ők, jó, nem azt mondom, hogy csak a szép részét látják, de mondjuk fél évet vagy egy évet vannak itt, de azért látnak mindent, de hogy mindenki sokkal, sokkal rosszabb dolgokat képzel Budapestről, és aztán meg tökre csodálják, hogy ez pont elég nagy, pont mindent lehet csinálni, amit akar az ember, nem is drága nekik, szóval nekik ez ilyen kvázi ideális célpont Európában. Kicsit ugyanez van nálunk is. Valaki, hogy ha nyugatról jön Magyarországra, akkor elképesztő mértékben tud annak örülni, hogy mennyire olcsó itt az élet a sajátjukhoz képest. A keletiek is örülnek nekünk, mert hogy sokkal kevésbé kötetlen itt minden, mint mondjuk náluk arab országokban, illetve az IST-n belül IST Hungary helyett IST Fungary vagyunk, tehát hogy ott is nemzetközi szinten is megvan azért a hírnevünk. Én azt szeretném még mondani, hogy most a hétvégén volt nálunk két új-zélandi lány vendégségben, és ők Berlinben részt vettek egy IST-s konferencián, és utána úgy döntöttek, hogy akkor körbejárják Európát. Elindultak Németországból, jöttek Csehországon, Szlovénián, Szlovákián keresztül, majd pedig eljutottak Budapestre, és mesélte az egyik lány, hogy ő amikor otthonról, Új-Zélandról elindult, akkor ő úgy gondolta, hogy elmegy Németországba, és milyen szép dolgokat fog látni. Nyilván más dolgokat látott, nem olyanokat, mint otthon. Majd pedig mondta, hogy tovább utaztak, jöttek délre, elmentek Prágába. Akkor pedig azt fogalmazta meg magában, hogy hát mégsem Németország volt szép, meg Berlin, meg amerre jártam, hanem Prága egy gyönyörű hely. És mondta, hogy végül pedig kikötöttek Budapesten, és hogy kb. El sem akart innen menni, mert hogy Budapest számára még csodálatosabb és lenyűgözőbb volt, mint Prága. Én most két dologról szeretnék beszélni. Az egyik az a fiatalok az Ázsián keresztül, hogy én miket szoktam hallani. Én gyorsan reagálnék a pálinkás dologra, igen. Tehát kétféle külföldi van. Az egyik nagyon szereti a pálinkát, a másik pedig meg nem bírja inni, és már az illatától is rosszul van, és ez tényleg igaz. Tehát, hogy attól függetlenül, hogy mi azért úgy megisszuk, de hogy a külföldieknek a nagy része, hát mondjuk azt, hogy azért sajnos a nagyobbik része azt mondja a pálinkáról, hogy fúj, ez borzasztó, és ezt nem hajlandó meginni. Igen, oda vannak egyébként a városért, és nem is gondolják nagyon sokan, hogy a város hogy néz ki, de inkább, amit most kiemelnék, az anyukám, édesanyám részéről idegenvezető. És nagyon-nagyon sokat kerül kontaktusba külföldiekkel, és amikor jönnek ide Budapestre, rendszeresen mondják azt neki, hogy nem is gondolták volna, hogy Budapest az ennyire szép. Tehát ők nem is, tehát nagyon sok külföldi, aki ide jön, mármint azt, hogy inkább ilyen 40-50-60 évesek, nem is gondolták volna, hogy ennyire szép Budapest, és teljesen oda vannak és vissza, és azt mondják, hogy ez csodaszép, és hogy Prága, és ugye ilyen köröket szoktak mások is megtenni, hogy Németország, Bécs, Pozsony, akár Prága, és utána Budapest a végére, mert hát ugorjunk el Budapestre is, mert hát miért ne? Azon kívül, hogy olcsó, de hogy oda vannak érte. Én nekem mindig hasonló vicces sztorijaim vannak ezzel, hogy a budapesti éjszaka életről tudok meg külföldiektől, mert én sajnos nem szoktam részt venni ebben. Viszont igen, nekem sokszor szokott az lenni, hogy elbeszélgetek valakivel, főleg az én csereprogramom alatt én portugálokkal találkoztam, meg franciákkal, akik azért lássuk be, hogy erősebben benne vannak az ilyesmikben, mint elég más országok. És ők meséltek rengeteget arról, hogy igen, nagyon-nagyon sokat voltak itt, és tudtak olyan klubneveket felsorolni, amiket én nem ismertem. A másik érdekesebb viszont az pedig az, hogy én a szervezeten keresztül, az ISEC-en keresztül ismerek rengeteg olyan embert, aki volt ISEC-es, tehát aki alumnink, vagy éppen másik szervezetnek alumnia, és ezáltal Magyarországon dolgozik éppen, de nem magyarországi szervezetnek része volt, tehát
iszonyatosan sok olyan külföldivel találkozom, aki annyira megszerette ezt, eljött ide cserére, eljött ide hozzánk szakmai gyakorlatra, eljött hozzánk önkéntes programra, és úgy döntött az alatt a 6-7 vagy éppen 6 hónap vagy másfél év alatt, hogy neki annyira tetszik Budapest, hogy itt is élne. És rengeteg ilyen emberrel találkoztam, és nagyon-nagyon jó tőlük hallgatni azt, hogy mennyire megszerették a mi kis városunkat, vagy mi kis fővárosunkat. Én is hasonló két dolgot tudok kiemelni, amikor egy külföldinek elmondjuk, vagy elmondom, hogy Magyarországról jöttem. Az egyik Budapest, hogy mindenki el van tőle eljúva, aki már valahol is volt itt, hogy mennyire gyönyörű, és hogy biztos, hogy visszajön, és egyébként vissza is jönnek, és hazamenni se akarnak, és hogy a leggyönyörűbb város a világon, és hogy imádják, és stb. Valami nagyon sokan járnak ugye ide fesztiválokra, amit már korábban is említettük, ezért is nagyon, nagyon népszerű Budapest. A másik dolog pedig, visszacsatolva a kérdésre, igen, a pálinka, amikor nálunk is hasonló International Evening-en a magyar asztalon előkerül a pálinka, akkor általában kétféle ember van, egyik menekült tőle, a másik pedig még nem kóstolta, de már hallott róla, és azért menekül. Igen, azt már megtapasztaltuk, hogy a külföldiek nincsenek hozzászokva az erősebb italokhoz, ahogy nagypapám mondani szokta, 55 fok alatt nem is pálinka, de azért a gyengébb és finomabb félét azt azért szokták szeretni, hogyha jól meg van csinálva. Hát én annyit tennék hozzá, hogy nálunk ugye mindig elsütik a klasszikus viccet, hogy Magyarországra vagy, és éhes vagy, de szerintem ezt már mindenki megkapta. Illetve én hát így sajnos a végére maradtam, és egy kicsit szomorúbb gondolattal kell zárnom, de volt egy német ismerősöm, aki úgy jellemezte a magyarokat, amikor megkérdeztük, hogy jó, és most, hogy már voltál itt egy kicsit így, mit gondolsz a magyarokról, vagy hogyan jellemeznéd őket, és hát egy nagyon szomorú gondolatot mondott nekem, és ha bele gondolok, akkor tényleg igaza van, hogy a magyarok nagyon szeretik a szabályokat, és nagyon szeretik a jogaikat, egészen addig, ameddig az az előnyükre fordul. Amint már nem, onnantól is szeretik, hogy ja, az nem úgy van. És ezt egy német ismerősöm mondta, csak így, hogy egy kis negatívat is mondjak a végére, nem csak az, hogy mennyire szép Budapest, mert ezt ugye mindig megkapjuk mi is. Következő kérdésem, hogyha nincsen közben nézői kérdés, de hogyha van, akkor nyugodtan jelezzétek kézfeltartással. Senki. Jó, akkor azt kérdezném meg, hogy most beszéltünk arról, hogy mennyire jó kiutazni nekünk, mennyi többletet ad nekünk tapasztalatban, meg mindenféle pozitív dologgal lát el minket. Meg arról is beszéltünk, hogy akik külföldiek idejönnek, milyen gyönyörűnek látják Budapestet, és szívesen itt maradnának, meg visszajönnének. Most az lenne a kérdésem, amikor ti kiutaztatok és visszaérkeztetek, akkor hogyan láttátok Budapestet? Én egy ilyen 2,5 hónapra voltam kint szakmai gyakorlaton Angliában, és amikor visszaérkeztem, én már a repülőn mosolyogtam, és az első élmény az volt, amikor tudtam, hogy itthon vagyok, amikor véletlen nekem jött egy néni még a repülőtéren, és mondta a gyönyörű angolsággal, sorry, akkor tudtam, hogy itthon vagyok Magyarországon. A második meg az volt, amikor ugye beérkeztem a városba, és tényleg annyira jó volt visszajönni és látni Budapestet, és akkor jöttem rá, hogy amúgy milyen gyönyörű a hely, ahol minden nap élek. Mert amíg csak itt voltam, akkor csak így leokéztem, hogy jó Budapest, és ennyi. Hát külföldi utazás után nekem mindig, amikor Magyarországra visszajövök, egyrészt az otthonérzés az nagyon erős, illetve bennem van egy visszatartó erő is, hogy hoppá, itt már nem szabad mindent ugyanúgy mondani, mint külföldön a barátaimnak, mert még a végén megértik. De egyébként ez se igaz, mert kimenjünk külföldre, és úgyis bele fogunk futni valaki magyarba külföldön is, tehát ez annyira nem mérvadó. De főleg egyébként keletebbről visszatérve, úgy érezni Magyarországra visszaérve a civilizációt. Szerintem neked lesz hasonló tapasztalat, hogy India után, de nekem az első reakcióm az volt, hogy úristen, de tiszta. Ez Kambodzsa után volt, ugye? Elég nagy meglepetés volt, elég nagy sok volt ez így, hogy Jézusom, azért a mi kis városunk nem annyira koszos, mi kis Budapestünk nem annyira koszos, mint ahogy én ezt előtte gondoltam. Úgyhogy megtanultam értékelni azt, hogy ez azért igenis mégiscsak kulturált főváros. A másik, ami nagyon érdekes volt számomra, az így a közlekedés volt. Engem még körülbelül egy ilyen 2 hétig vagy 3 hétig, miután hazaérkeztem, így az emberek úgy sétáltak velem az utcán, hogy mielőtt így kiléptünk volna az utcára, így mindenki kirakta elém a kezét, mert én így kapásból sétáltam volna át reflexből. Tehát ott így, ahol én voltam, ott nem voltak közlekedési lámpák, ott nem volt semmi ilyesmi. Ott az ilyen 4 sávos autópályán úgy kellett átsétálnod, hogy
vagy túléled, vagy nem. Úgyhogy igen, ez itt Magyarországon nem működik, és ezt hál' Istennek sikerült megmenteni párszor engem ilyen szituációkból. De egyébként kifejezetten boldogan jöttem haza, én is nagyon-nagyon élveztem a kinti létet, de azért otthon csak egy van. Igen, igazából szerintem ez nagyon számít, hogy honnan jössz vissza, hogy utána hogy látod hirtelen hazérkezve a város, mint hogy milyen tiszta. Nekem is van vietnámi történetem, hogy igazából azért hívtunk taxit, hogy a négy sávos út túloldalára vigyen már át minket, mert mi meghalunk, hogyha gyalog megpróbálunk átkelni, tehát hogy az ott képtelenség. Mert ott tényleg az van, hogy egy ütemben el kell indulnod, és majd kikerülnek az autósok, tehát nem szabad itt próbálni bármit csinálni. És ezt a helyiek már megszokták, hogy itt minden nap eljátszanak az életükkel, de mi még nem. Szóval egész más, meg hogy mindig azt hiszük, mindenki szígy a magyar tömegközlekedés, pedig például az éjszakai közlekedés az Budapesten az egyik legjobban nagyvárosokat figyelembe véve. Úgyhogy igazából az az egy élmény, hogy most végre már nem taxival kell hazajárni a bulikból. Hát nem tudom, nekem legelőször, amikor Japánból hazajöttem, akkor az volt a fura, hogy magyar szavakat hallok. Ugye kín elég messze voltam attól, hogy akárki magyarul beszélje hozzám, Skype-on keresztül tudtam itthoniakkal tartani a kapcsolatot, tehát hogy az, hogy magyar szavakat hallok úgy, hogy mellettem állnak az emberek, az nagyon fura volt. Emberméretű emberek álltak mellettem, tehát nem az, hogy átláttam a tömeg fölött, illetve ami még fura volt az első pár napban, hogy a Japánban balos közlekedés van, nem pedig jobboldali, úgyhogy mindig reflexből másik irányba kellett nézni, tehát hogy vissza kellett szokni a sajátomhoz. Hát nekem is hasonlóak a tapasztalataim így Indiával. Igazából nekem nem volt még honvágyam, amikor hazajöttem Indiából. Aztán amikor hazaértem, akkor így megéreztem, hogy jó, oké, itthon vagyok, akkor végül is úgy tényleg megérkeztem haza. Nekem is volt egy ilyen tapasztalatom, hogy kijöttek értem kocsival a reptérre, majd pedig meg akartunk, vagy hát jött a piros lámpa, és meg kellett volna állni, és pont aki sofőr volt, ő közben sávot váltott, és én meg azt hittem, hogy, mert ugye Indiában is fordított a közlekedés, és én meg azt hittem, hogy a szembe jövő sávba lassít be a piros elé, és akkor így mindenhova megkapaszkodtam az autóban, hogy úristen, hát vigyázz, hát piros a lámpa, meg jönnek szembe. Illetve még azt is, ahhoz is vissza kellett szoknom, hogy Indiában hiába van ott az a káosz, amit látsz, valahogyan baleset kb. Soha nem történt, mert hiába cikáznak össze-vissza, szabályokat nem tisztelve, annak ellenére ők valahogyan mégis ebben élnek nap mint nap, soha nincsen egy koccanás, igazából dudálnak ott ezerrel, de nem azért dudálnak, amiért nálunk itthon dudálnak, hogy úristen, menjél már, idegesítesz, mert nem haladsz, hanem azért dudálnak Indiában, mert vigyázz, jövök, óvatosan, mert itt vagyok mögötted, én vagyok a nagyobb, vigyázzál. És ez is furcsa volt itthon, hogy kicsit szkeptikus voltam a magyar vezetőkkel szemben, amikor hazajöttem, és kicsit néha halálfélelmem volt, amikor olyan szituációk voltak, amik esetleg hasonlóak Indiára, de ott valahogyan addigra már megbíztam az indiai közlekedésben. Az előző a válaszot visszatérve, ugyanez van egyébként, hogy európai, kicsit európai országot nézünk, ugyanez van Törökországban, Grúziában vagy Örményországban, és ott is ugyanaz jelenti, hogy dudálnak, az azt jelenti, hogy jövök, vagy jövök, vigyázz, jövök, és az sincsenek balesetek. Tehát tényleg Törökországban folyamatosan dudáltak, és néztem az autókat, és nem voltak megtörve. De a kérdésre válaszolva, hogy sajnos vagy nem sajnos, én elég sokat utazok külföldre, akár hosszabb, rövidebb időkre, és annyira jó utána hazajönni, hogy utána tudom, hogy hol tudok, hogy mire kell felszállni, mi hol van, és nem kell keresgélni, nem kell a mobilomat nyomogatni állandóan, nem kell megkérdezni az embereket, hogy bocsi, hogy jutok el ide, hol tudom ezt megcsinálni, hol tudom azt megcsinálni, hanem ilyen reflexből megvannak ezek a dolgok, ki van írva, és el tudom olvasni. Tehát ez egy ilyen fantasztikus dolog. Aki sokat utazik külföldre, azt tudja értékelni, hogy milyen, amikor érti mindent ért. Én két hazaérkezést emelnék ki. Egyik, amikor Dániából jöttem haza Erasmusról, ugye ez 5 hónap volt, és ez viszonylag hosszabb idő, és szüleim tök aranyosak voltak, hogy kijöttek értem a reptérre, és kérték, hogy úristen, meséljek, hogy milyen élményeim vannak. Én megkerestem a szavakat, mert magyarul már nem annyira tudtam, vagyis nehézkesebben. Úgyhogy nagyon, nagyon furcsa volt először visszaszokni a magyarra, illetve az, hogy mentek el mellettem a táblák, miközben ültem az autókon, és így mindig megakadt a szemem, mert úristen, érthető szavak vannak. Tehát azért kell valamennyi, hogy visszaszokjon az ember a környezetbe. Nekem nagyon hiányzott Budapest, szeretek itt élni, és tök jó érzés volt újra itt lenni. Egy kicsit negatív oldala is volt, mert a dánok azért jóval lazábbak, és sokkal nyíltabb emberek, úgy az utcán is. Ehhez képest a budapestiek sokkal zárkózottabbak és mogorvák, ehhez is hozzá kell szokni.
A másik, amit ki szeretnék emelni, amiről már volt szó, és Törökországba jöttem haza, hogy azért nálunk a tömegközlekedési kultúra az igencsak fejlett. Tehát ott Isztambulban megtörtént az, hogy a metrón a végállomáson a felszállók toltak vissza, nehogy véletlenül le tudjak szállni először. És a buszon is egy viszonylag komoly logisztikai feladat volt, hogy fogom átpréselni magam az embereket, hogy le tudjak szállni. Itt ugye Budapesten meg ugye leszáll a fél busz, hogyha egy ember leszáll. Tehát azért nagyon jó érzés itt van lenni. Én még egy kicsit kihagytam, nekem annyi volt még, ami nagyon meglepő volt, hogy főleg kint volt meglepő nekem, hogy Kambodzsában jobb volt a mobilnetem, mint itthon. Én ott $4 kaptam 160 megát, vagy 160 gigát így egy hónapra, és gyorsabb volt, mint itthon a wifim, úgyhogy ez egy nagyon, nagyon szomorú visszaadaptáció volt. Így az első hónapban is költöttem az első héten az összes internetemet, és ott kellett így sajnos nagyon-nagyon szomorúan realizálnom, hogy ez így nem fog működni. Úgyhogy nekem ez még egy nagy különbség volt. Igen, és még egy dolgot akartam kiemelni, az amikor hazajövünk, és sokáig külföldön van valaki, azért ott más konyha, máshogy főznek, más ízű a kaja. Jó ez, és hazajönni, és enni egy jó gyroszt a Móricon, azért az. Közben van valakinek, vagy merült fel valakiben kérdés? Én Indiáról szeretnék kérdezni, hogy nem féltél kimenni? Szóval, hogy én valami Indiában, meg valami arab országban, ez nem biztos, hogy kimennék, mint fehér nő. Hogy ezzel így nem volt gond. Igazából, hogy őszinte legyek, én szerintem fel sem fogtam, hogy hova megyek. Szóval egészen addig, ameddig el nem búcsúztam a családomtól a repülőtéren, és be nem csekkoltam, addig szerintem fel sem fogtam, hogy én hova fogok menni. Aztán akkor ott egy kicsit megilletődtem a reptéren, hogy úristen, én valóban Indiába fogok menni. De amint megérkeztem, akkor mindjárt volt valami, amire nekem így fel kellett készülnöm, volt annyi impulzus volt, hogy nem volt időm azon gondolkodni, hogy úristen, most mi lesz, hogyha engem elrabolnak. Nem, nekem menni kellett, nekem csinálni kellett. Igazából én azt tapasztaltam, hogy amikor mi Indiában kisebb csoportként együtt mozogtunk, kirándultunk, úgy lányok, fiúk vegyesen, akkor a nők nem jöttek oda hozzánk. A férfiak oda mentek a fiúkhoz, és mondjuk valamit kéregettek, vagy valamit el akartak adni. Vagy minket akartak megvenni, nem tudom. Viszonylag én biztonságban éreztem magam, mert volt mellettem egy magas, szőke, kékszemű, fehérbőrű lengyel lány. Úgyhogy ha már valakit el akarnak rabolni, akkor nem az alacsony barna hajút, hanem reméltem, hogy a magas szőkét. Még mindig félek. Igen, de ő is hazatért egészben. Szóval a másik fele, amit megfigyeltem, az az, hogy amikor viszont ketten kirándultunk a lengyel lányjal Észak-Indiában. Észak-Indiában amúgy is nekem úgy tűnt, hogy magorvágbak az emberek, délen sokkal barátságosabbak. Szóval mi 10 napot Észak-Indiában kirándultunk kettecskén, és akkor a férfiak nem mertek odajönni hozzánk. Szóval volt ez a nagyon creepy végigmérleg, de ezt meg kell szokni. Akkor, hogy odajönnek hozzád, és szelfizni akarnak minden utcasarkon, azt is meg kell szokni, hozzá lehet szokni. Nem dörgölőznek azért annyira oda hozzád, hogy nagyon elviselhetetlen legyen, de amikor azzal is vigyázni kell, mert hogyha egynek megengeded, akkor utána jön a következő, megjön a következő. És amikor már nem tudom, 2-3 ilyen megtermett indiai férfi jött, akkor úgy összenéztünk a lengyel lányjal, hogy oké, ezt már nem vállaljuk be. De az volt az érdekes, hogy amikor ketten utaztunk mi lányok, ugye a férfiak nem jöttek oda, viszont a nők sokkal agresszívebbek voltak. Szóval ez ilyen idősebb korosztály, ő bátran odajött hozzánk, és így meglökdösött. És akkor hindin, vagy nem tudom én milyen nyelven elkezdett nekünk magyarázni, és kéregetni, és hiába próbáltál előlük elszaladni, akkor azért úgy kicsit félelmetes volt. Illetve még egy másik félelmetes dolog szerintem, az utcagyerekek Indiában. Szóval máshol is lehet ilyen elmaradottabb országokban azt tapasztalni, vagy fejlődő országokban azt tapasztalni, hogy nyilván rengetegen élnek az utcán, és sajnos sok gyerek is él az utcán, viszont Indiában sikerült a Taj Mahalból úgy elmenni
a másik helyre, ilyen vörös épület, amit meg akartunk nézni, szóval sétáltunk, úgy döntöttünk, hogy sétálunk, ez hiba volt, pedig gondoltuk, hogy Agra egy olyan hely, ahol turisták ezrei járnak. Viszont éppen egy ketten a lengyel lányjal olyan helyre tévedtünk, ahol ilyen, hát ilyen kisebb bádogváros volt, és a nagyon szegény népek éltek ott, és egyszer csak feltűnt kettő kis utcagyerek. És akkor ők is elkezdtek hozzánk beszélni. Persze az ember megsajnálja őket, meg szeretne segíteni, de amikor az egyik kisfiú véres tenyérrel így szalad utánad, akkor úgy azért már úgy megijedsz. Szóval vannak ilyenek, de ez ritka. Igazából én úgy álltam hozzá Indiához, hogy mondom, nem feltétlen tudtam, hogy mire vállalkozom, de úgy voltam vele, hogy most már elindultam. Én ezt végig akarom csinálni, jöjjön, amilyenek jönnie kell, és itt vagyok, túléltem, lekopogom, semmi bajom nem lett, úgyhogy annyira nem vészes. Hogyha van még kérdés, akkor nyugodtan jelezzétek. Hogyha pedig nincs, akkor nektek szeretném köszönni, hogy itt voltatok, és hogyha beleegyeztek, akkor bátorítanék mindenkit, hogy jöjjetek ide és kérdezzetek személyesen is. Remélem ez nem probléma. Illetve vannak itt szórólapok, úgyhogy nyugodtan gyertek ide és járjátok körbe a témát magatok is.